Eszterházy Péter, egyszerű történet, vessző 100 oldal, a Márk változat. 10. oldal. Este itt terelik be az állatokat a legelőről, a marhákat. Mondja marha, miért oly bús? Ezt mondja anyám minden egyes alkalommal, ha meglát egy tehenet. Valahogy szomorúan mondja. Ha ott van apám, ő rámotyogja, olcsóbb a hal, mint a hús. A világ legszomorúbb verse. Tülekednek a tehenek, előznek, fönnakadnak egymáson, akkor száll csak a por igazán. Mintha elfelhősödött volna a nap, minden gyerek iszkol ilyenkor befelé. Mint egy megáradt folyó, jön a marha csorda. Zúdul, mondja a bátyám. Egyszer ott maradtam az út közepén. Csak álltam. Nem tudtam, hogy félni kell. A tehenek szépen kikerültek, mintha vigyáztak volna rám. Csak a szemüket láttam. Szemet nézni érdekes, mintha a nézést nézném. Anyám bénultan sikoltozott a kapuban. Amikor végre üres lett az utca, odaugrott hozzá, mint egy felnőtthöz, és két kézzel ütött, csépelt, ahogy bírt. Apám szedte le rólam. Elég már, dünnyögte, ugyanolyan hangon, mint az olcsóbb a hal, mint a húst. Álltunk az utcában, akár egy rossz színpadon. Mennyi sok színpad. Az utca kifut a falu melletti domb felé, és ott útként folytatódik. Ott megy le a nap. Ezért a naplemente olyannak tűnik, mintha kizárólag a mi utcánk világítása volna. Vasgerebje utca a neve. Vasgereben javít később a testvérem. Nem látok nagy különbséget. A főtérbe nagy kanyarral torkollik, ezért a nap nem az utca másik végén kell, hogy hol nem tudom. Egyszer csak ott van az égen. Váratlanul? Váratlanul. De minden nap.